A legtöbb élőlény élete a táplálékszerzés, az otthonteremtés és az utódgondozás körül forog. Nincs ez másképp az emberekkel sem, de az emberek igyekeznek úgy tenni, mintha az életük ennél sokkal bonyolultabb lenne. Az emberek titokzatos élete. Ezen a magyarországi egyetemen diákok ezrei tanulnak olyan dolgokról, amelyek a túlélésben semmilyen szerepet nem játszanak. Az emberek számtalan bonyolult fortét sajátítanak el, gyakran legaktívabb életszakaszokból is éveket áldozva a tanulásra. Íme egy tanóra. A tanár az emberi kommunikáció legalapvetőbb összetevőjét, a beszédet alkalmazza. A diákok igyekeznek mérsékelni a tiltott zajkeltést, több-kevesebb sikerrel. Ez a fiatal hím nemző képessége csúcsán van, de örökítő anyagát még nem volt alkalma szétszórni. Nem is csoda, hogy bár a tanulással kéne foglalkoznia, gondolatait leginkább a párzás köti le. Az embereket a fajfenntartó ösztönön kívül az úgynevezett orgazmus is minél gyakoribb párzásra sarkalja. Az orgazmus a szexuális stimuláció által kiváltott fizikai vagy pszichológiai örömérzet, amelynek az emberek oly mértékben rabjává válhatnak, hogy néha megpróbálják egymagukban is előidézni. Persze párban az öröm is fokozódik, így ivarérettségük elérése után az emberek rengeteg időt áldoznak a megfelelő partner megtalálására. Ez a fiatal hím már megtalálta a megfelelő partnert, de próbatételei ezzel még korán sem értek véget. Míg a hímet örökítő anyagának szétszórása foglalkoztatja, a nőstény a biztos jövőre koncentrál, és minden figyelmét a tanárnak szenteli. A nőstény kitüntető figyelme a tanár számára sem marad észrevétlen, de bár jól esik neki az érdeklődés, tanórán betöltött szerepe szigorú keretek közé szorítja kettejük kapcsolatát. Az emberek életét szövevényes társasági törvények szabályozzák, melyek közül vannak enyhébbek és szigorúbbak. Az enyhébb szabályok betartása alól az alkoholfogyasztás kibúvó lehet. Így például a diákoknál magasabb státuszú tanár ideiglenesen felfüggeszti a rá jellemző távolságtartást. Az emberi agyvelő mérete 1375 g. A hatalmas agyvelő felügyelete néha terhessé válik az emberek számára, ezért időközönként alkoholtartalmú szerekhez folyamodnak. Az alkohol ideiglenesen roncsolja az érzékszervek és az idegrendszer működését, így lehetővé teszi, hogy a befolyásoltsága alatt álló ember megfontolás nélkül cselekedjen. A tapasztalt alkoholfogyasztók pontosan tudják, milyen mennyiségre van szükségük a megfelelő befolyásoltság eléréséhez. És ha csak tehetik, el is fogyasztják. Későre jár. A fiatal embereknek ideje visszatérni otthonaikba. Ez a fiú is szívesen indulna, de a párja nélkül nem akar hazamenni. A tanár hirtelen ötlettől vezérelve cselt vett, megpróbálja a fiatal hímet ideiglenesen eltávolítani.
Az ifjoncot sérti, hogy a tanár hirtelen érezteti státuszbeli különbségüket, végül azonban győz a kötelességtudat. A rivális hím eltávolítása után a tanár nyílt csábításba kezd. Hangszíne jellegzetesen megváltozik. Testi kontaktust keres. Sikerrel járt. A nőstény új hímet választott. Az emberi társadalom veszélyesnek ítélte a fizikai erőszakot, ezért használatát engedélyhez köti. A renitens hímet alaposan megbüntetik. Keserű lecke ez a fiatal hím számára. A fiatal hím tanult az iménti esetből. Már nem támad nyíltan. Az emberek, ha igazán nagy sérelem éri őket, hatalmas agyvelejükkel örökre megjegyzik a bűnöst, és kifinomult terveket kovácsolnak ellene. Íme a hadüzenet. A kéztartás arra utal, hogy a fiatal hím 3-szoros bosszút esküdött. A bosszú jellegzetesen emberi tevékenység, és az emberek közül is csak kevesen vannak, akik ilyen irányú terveiket valóban végre tudják hajtani. Legközelebb meglátjuk, hogyan sikerül ennek az ifjoncnak.